Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. A mi Úrunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szentlélek egyesítője legyen mindnyájatokkal. És testvérek, Kármán-hegyi boldogasszony ünnepe van. Kármán-hegyén élt Illés próféta, az igaz hit védelmezője. Hát nagyon régen éltek a hegyen, remeték, és a 12. században ott rendet alapítottak, hogy a szűzanya oltalmában szemlélődő életüket folytathassanak. A tengerről felszálló felhőben egy Illés idején megmentő esőt hozta, mikor a szűzanya előképét látták. A Kármán-hegyi boldogasszony tiszteletét magukkal hozták Európában is, amikor a szaracénok elől menekülni kényszerültek. A hagyomány szerint Mária Szent Simon rendfőnöknek adta a skapulárit, és különleges ígéreteket adott azoknak, akik ezeket a skapulárikat viselik. Mai szentmisét felajánlom Molnár László halálának 20. évfordulóját és neje Erki Erzsébet valamit szülőkért, illetve a második szándékunk a Károlyos Megmentését alapítványát és az alapítvány támogatóért. Testvéreim, vizsgáljuk a lelkiismeretünket, és bűnbánat tegyen kedvességünket Isten előtt. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Amen. Amen.
Szűz Máriának áldott közben járása, hogy oltalmazó kezétől vezetve eljussunk ahhoz a hegyhez, amely maga Krisztus, aki veled él és uralkodik a Szent Lélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Olvasmány Zakariás próféta könyvéből. Örvendj és újjong Sionánra, mert íme eljött vagy, és nálad lakok, mondja az Úr. Azon a napon sok nép csatlakozik az Úrhoz, és az ő névévé lesznek. Az Úr majd nálad lakik, és te megtudod, hogy a seregek Ura küldött engem hozzád. Birtokra veszik a Júdát az Úr, mint az ő osztály részét a Szentföldön, és újra kiválasztja Jeruzsálemet. Hallgasson el most minden test az Úr előtt, mert így már elindult szent hajlékából. Ez az Isten igéje. Közben anyja és rokonai oda érkeztek és kint várakoztak rá,
beszélni akartak vele. Valaki szólt is Jézusnak, anyád és rokonaid kint várnak és beszélni akarnak veled. Jézus erre így válaszolt annak, aki szólt neki, ki az én anyám, és kik az én rokonaim, majd kitárta kezét tanítványai felé, és így szólt, ezek az én anyám és rokonaim, aki teljesíti mennyei atyám akaratát, az mind testvérem, nővérem és anyám. Ezek az evangélium igény. Áldjuk néked, Krisztus! Krisztusban, kedves testvérek! Amikor az Isten kiválasztottságáról és méltóságáról beszélünk, sokszor úgy viselkedünk vele szemben, hogy nem egyszer hagiográfusok a szentek életrajzírói tesznek. Valaki azt mondta, hogy a szentek nem az üldözőtől szenvedtek a legtöbbet, hanem az életrajzíróktól, akik eltüntetve az életükből minden emberi aspektust, emberi vonást, cukorfigurává alakították őket, olyanokká, amiből hiányzik az élet. Testvérek, azt gondolom, hogy nem elég tisztelni a Máriát, udolni előtte és megkoronázni őt. Ha ezt tesszük, ezeket úgy hívjuk, hogy gazdag eszközök. És ezekkel a gazdag eszközökkel életében soha nem élt. Máriát szeretni és tisztelni azt jelenti, hogy utánozzuk őt. Azt jelenti, hogy követjük őt, mert ő az, aki előttünk jár, aki a számunkra a hit példája. Ha Isten keresztül húzza a terveinket, és másokról vezet minket, mint ahogy mi azt elképzeltük, jusson eszünkbe majd testvérek, hogy így cselekedett az Isten a mi életében is. Neki is egészen más elképzelése volt a saját életszentségéről, más elképzelése volt az életútjáról. Ő, aki nem mondott az anyaságról, hihetetlen anyaságra kapott meghívást. Ez a meghívás az, hogy összes tervét, az összes testvérek keresztül húzta. Mária, amikor kimondta az igenjét az angyali üdvözlet pillanatában, még nem tudta teljességében, hogy mivel beleegyezik vele. De ez nem csökkentette az ő beleegyezésének a mértékét, melyet később egész élete folyamán szüntelenül az igenjével megerősített. Isten annyira szerette az őzanyát, hogy éppen ilyen nagyon kemény bánásmódot választott számára. Mert tudjuk, hogy ő Isten így bánik az ő barátaival. Testvérek, ez a legjobb módszer, mely által az ember az Isten fiának a képmására formálódhat. Isten arcú lehet. Figyeljük meg, hogy hogyan formálta a Jóisten Mária hitét. Milyen szélviharok szúrtak át az életén, és milyen nehezek voltak a szűzöntő élete és próbatételei. Mindjárt az első fiat után, vagy legyen után, amikor az angyal hívogatta, hogy Isten fiát fogadja meg és szüli meg, kiderül, hogy erről Szent József semmit sem tud. Ez volt az első tragédiájának a két embernek. Mária és József nem tudják, hogy mit tegyenek, és ettől nagyon szenvednek mindketten. Józsefnek megrázó élmény lehetett, amikor megtudta, hogy Mária elmondta állapotban van, és ez Máriában is töltődést okozhat. Pedig Istennek nem lehet volna testvérek nehéz felvilágosítani Szent Józsefet, hogy miről van szó. Ez alatt az idő alatt Máriának kétségtelenül, szüntelenül fel kellett tenni a kérdést. Mit kell tennem? Itt számára ez egy nagyon sötétséggel teli és nagyon nehéz életszakasz volt. Testvérek, aki nem oszlatja el a sötétséget, ne gondolja valaki, hogy eloszlatja. Éppen ellenkezőleg előfeltétele vannak. Ebben rejlik számunkra a hit értelme. Az Isten anya hitben élve egyben nagyon nagy sötétségnek is ki volt téve a hit próbájának, és nem egyszer ezek rendkívül nehezek voltak. Ilyen próba volt az Úr Jézus születése Betlehemben. A gyermek születésének momentuma és helye érzékeny volt minden édesanyja számára. Az anya a gyermekét tisztességes emberi körülmények között szeretné a világra hozni, hiszen ez alapvető joga. Vajon Mária nem van vágyott el
amennyiben Jézusnak Betlehemben kellett megszületnie, nem lett volna egyszerű, ha József egyszerűen meg tudta volna ezt. Hiszen álmában megkapta az irányítást, és nem kaphatott volna arról is munkaigazítás, hogy menj Betlehembe, ott születik meg a gyermek. Isten másképp behatározott. A gyermek Betlehemben fog megszületni egy sajátos helyzetben, egy népszámlálás következtében. Ennek a helyzetnek köszönhetően Jézus olyan körülmények között születik meg, ahol nincs semmiféle emberi biztonság. Az idegenek tömege miatt bármiféle helyet is találni nagyon nehéz. És olyan könnyű ebben a pillanatban a bizonytalanság és a félelem kísértésére esni. Látják? A hitnek egy ilyen nehéz próbája közepette kellett megszületni a gyermeknek. Az angyal csak az angyali üdvözletkor jött el Máriához. Később nem adott semmiféle munkaigazítást. Nem volt küldetés, nem volt más szózat, ilyen nem ismerünk, és nem olvasott a Bibliában. Jézus születésekor az angyalok csak a nyájukat őrző pásztoroknak jelent meg, de nem Máriának. És röviddel ezután a 3 királyok megjelenésekor egy újabb földrengés, Heródes üldözése. Ez a hitnek egy nagyon nehéz próbája volt. Felvetődhetett a kérdés, miért hallgat az Isten? Miért nem lép fi a védelmében? Miért jelti az Isten azt a látszatot, mintha tehetetlen lenne a kegyetlen Heródessel szemben? És ekkor is el kellett menekülniek egy ismeretlen országba, ahol egyáltalán nem volt semmiféle emberi támaszok. Mária hitének egy következő és nagyon nehéz próbáját élte át, amikor a 12 éves Jézus a templomban maradt annélkül, hogy ezt közölte volna a szülőkkel. Az evangélium elbeszéli, hogy ők nem értették meg Jézus szavát, melyeket elmondott nekik. Mária csak megőrizte azokat a szívében. Így Mária élete továbbra is sötétségben folytatódott. Miért nem akart Jézus Máriának semmit megmagyarázni? Testvérek, neki az Isten anyjának meg kellett tanulnia az eseményekből olvasni. Meg kellett tanulni az események lelkiségét. Isten semmiben sem könnyítette meg helyzetét az életében, folyton minden nehéz volt. Persze az angyali üdvözlet igénye örömtelének és könnyűnek látszik a legutolsó, a kereszt alatt elhangzott igenhez képest. A lelki életben nagyon magasan álló ember rendszerint képes felajánlani a fájdalmat, képes felajánlani és feláldozni magát. Sokkal nehezebb testvérek elfogadni a hozzá közel állók szenvedését, azokét, akiket nagyon szeretünk, akiket nagyon tiszteljük. Mária a kereszt alatt kétszeresen is kimondja az igent. Történjék meg velünk, velem és velem. Az én szeretett fiamnak szenvednie és kínosztatnia kell. Akkor legyen úgy. Testvérek, ez a beleegyezés volt a legnagyobb változat. Mária a kereszt alatt elhangzott fiatjának következménye, hogy az egyház anyjává és mindannyiunk anyjává vált. Mária a lelki anyasságának forrása ebben a legnehezebb igenben rejlik. Testvérek, ha összetör vagy nyomaszt valami, gondolj arra, hogy így módon közel vagy hozzá, ahhoz, akinek az élete nagyon és majd nehéz van. Isten rendkívüli módon és kivételesen szerette Máriát. Mégis az életben annyi volt a szenvedés. Már mondtam, Isten így bánik a barátaival. Bizony sajátos formája ez Isten szeretetének és bizalmának, amikor azt akarja, hogy ne kívánjuk felünk irányú érzelmének kifejezését, hogy ő itt szabad maradhasson. Képzeljünk testvérek el egy ideális házaspárt, ahol a férjet nagyon elfoglal valami munka. A feleség, aki nagyon szereti őt, semmivel sem akarja őt megzavarni, hanem maga találja meg azokat az anyagokat, melyeknek szüksége van. Úgy segítve őt, amit csak képes arra. Nem gondol másra, csak a férjére. Hát ez az ideális szellem. Amikor az ember a másikra gondolva képes lemondani saját magáról, sőt, azt sem igényli, hogy vele foglalkoznak. Nagyon nehéz így szeretni.
volna jelen ebben, amelyben nem jött létre találkozás Jézus és Mária, valamint a legközelebbi rokonok között. Azt mondták neki, hogy íme anyád és testvéreit kint állnak és beszélni akarnak veled. Jézus után az édesanyjával, ahogyan csak nagyon szeretett személyen lett irány, a legnagyobb bizalommal volt. Képes volt visszautasítani őt. Kik az én anyám és kik az én testvérek? Látszólag ez a mondat testvére úgy néz ki, hogy Krisztus nagyon kemény volt az édesanyjával. Pedig ez az ő hitének egy kemény próbája volt. Az Isten iránti tökéletesen átadás próbája. Mária számára ez a kemény bánásmód világos kifejezése volt a fia iránta való bizalmának. Mária tudta, hogy Krisztus számít rá, és nem igényelte, hogy vele foglalkozzon. Mária soha nem akadályozta meg Jézust apostoli missziójában, így adva tanuljelét a fia iránti legmagasabb érdeknélküli szeretetnek. Testvér, majd ha időnként veled keménynek mutatkozik az Isten, mert ha még eddig nem lett volna, akkor majd lesz, biztos lehetsz benne, akkor ez azt jelenti, hogy nagyon szeret téged. Nagyon szeret téged, és bízik benne, hogy nem csalod meg, és nem adod el őt. Krisztus folyton képesítette az édesanyját. Ő pedig mindig igennel válaszolt neki, és egyre inkább hasonlított fia isteni képmásához. Testvérek, lehet-e ilyen életet nehéznek tartani? Hát igen is, meg nem is. Ez az ambivalencia onnan ered, hogy annak, aki szereti az Istent és egyesül vele, az a kiüresítés, boldogság és örömmé válik, mert alkalom lesz Isten iránti szeretetének és az iránta való hűségnek a kifejezésére. Amikor nehéz és lesújtó perceket érsz át, és mégis hallgatni fog, emlékezz arra, hogy a csend az ő beszédének csupán egy másfajta megnyilvánulása, és a távolléte is csak egy másféle formája az ő jelenlétének, melyen folyton átad téged, és ott van veled. Jézus hallgatása és távolléte mindig csak látszat, testvérek, csak látszat. Ahogy egy nagy Szent Teréznek is azt mondta, hogy amikor úgy érzed, hogy egyedül maradtál, akkor voltam hozzá a legközelebb. Épp amikor nagyon magányos vagy, amikor minden nehéz testvér a számodra, amikor valamilyen kiüresítést érsz meg, akkor van hozzá az Isten legközelebb. Mégsem van semmilyen jelen, mert azt szeretné, hogy inkább hagyatkozz rá ezekben a pillanatokban. Az ilyen hallgatás, az ilyen látszólagos távollét nagyon nagy kockázat az ő számára, főleg a mai világban, testvérek. Ilyenkor egyesek elhagyják őt. Volt, hogy a hallgatók sokasága hagyta, hogy Jézusnak úgy érezték, hogy nagyon sokat követett tőlük. A hitpróbák következtében azóta is nagyon sokan lehagyják az Isten. Egyesek az Isten iránti bizalomban megerősödve kerülnek ki a hit próbájából, mások meg elhagyják őt. Mária alakja az ő igen nehéz hit próbájának fényében nekünk lelkiismeret futalást jelentett. Hiszen az ő életében mindegyik hit próba a ráhagyatkozás elhívülésével végződött. Ő annyi megpróbáltatás között, amelyen keresztül ment, soha nem hozott csalódást az Isten. Benne nem volt eltérés a minta és annak megvalósítása között. Isten elképzelése Mária életében tökéletesen megvalósult. Így vált Isten remek művévé, a legtökéletesebb megtestesülésévé Isten tervének. Mi jelenben folyton diszharmóniát teremtünk a hit és az élet között, cselekedeteink, a szavaink között, az elképzelés és annak megvalósulása között. A hit próbái következtében hogy visszafejlődünk, vagy egyenesen elhagyjuk a Isten. Hát ebben az értelemben Mária lelkiismereti kutatást kell tennünk. Mária, aki számunkra a ráhagyatkozás mintája, az elfogadás anyjának a bizalomjának hívhatjuk. Mert ő folyamatosan azt tudta mondani az Istennek, hogy legyen meg a te akaratod. Az emberi történelem legfontosabb eseménye egy éjszaka sötétségében, a Getsemáni kertben történt. Ez az esemény Krisztus igenje volt, amit az Atyának mondott. A te életednek is akkor történnek a
legfontosabb eseményei, amikor Máriát a beleegyezés útját választott. Nála a beleegyezés egy egész életen át végighúzódott. Hasonlóan kell lenni ennek testvérek te életedben is. Életed szüntelen angyali üdvözletek sorából épül fel, melyek a kegyelem kihívása és a hit próbái. Az idő a jó Isten jelenléte, ezért felbecsülhetetlen érték az idő mindannyiunk életében. A jelen pillanat nekünk címzett felhívás, és a hit próbája Isten részéről pedig reménykedés, hogy vajon igennel válaszolsz nekem, vagy elhalsz. Ez az igenhez vezet a hitben való életünk. És a kereszténységnek a lényege éppen ez, testvérek, hogy folytonosan ezt válaszoljuk az Istennek, hogy legyen meg a te akaratod, meg bármilyen nehéz is. Az Isten nagyon szintelen ezeket a szavakat ismételte Istennek. Lehet jobban szeretni. Az üzenő kegyelemmel teljes volt. Ugyanakkor folyton növekedett a kegyelemben. A hűség és ráhagyatkozás következtében ez a kivételes emberi lélek mint egy olyan edényé vált, mely annak ellenére, hogy tele van kegyelemmel, képes volt egyre többet befogadni. Nem paradoxon ez. Isten folyamatosan tágította a szűzene szívét. Minden egyes hitpróba, Mária minden egyes igénye hozzájárult a kegyelemben való növekedéshez. Szűz Mária nagyon is hétköznap és szürke életét ez a szüntelenül fiat szentelte meg. Testvérek, a távolság a szűzanya és mi közöttünk mindig a mi hibából ered. Mi tesszük a szűzanyát elérhetetlen és távolvá? Valójában ez a távolság szüli a középszerűségünket meg, az átlagosságunkat, a kompromisszumainkat és félelmünket attól, hogy a kegyelmet végsőig követni tudjuk. Kényelmesebb azt mondani, hogy ő szentültelenül fogadtatott, hogy ő az Isten apja volt, hogy ő egészen más volt. Ugye ilyeneket szoktuk mondani. Hogy én nem tudom követni őt. Lássuk be, hogy ez csak kihívás. És sorolkunk mindig a kegyelem kihívásaival szemben, mert szüntelenül arra ösztönöz, hogy járjunk az ő nyomdokai. Feltetjük a kérdést, hogy miért olyan fontos Jézusnak, hogy Mária nyomdokait kövesse. Miért fontos az, hogy mi Mária útját járunk? Erre a kérdésre az egyik választ, testvérek, az Istennek radikalizmusa, amelyen ő Istennek szenteli adja magát, és amely lehetővé teszi, hogy Isten odaadja magát az embernek. Jézus Máriát rendkívül különös módon szerette. Egyetlen teremtény sem szeretett szerintem annyira, mint őt is. Ez azért volt így, mert Mária mindent neki tudott adni. Mária, aki a szüzességet választotta, nem csupán a tisztaság megőrzésében realizálta azt, hanem szeretetből eredő Isten iránti teljes imádatással, mert ebben rejlik Mária által megvalósított evangéliumi szüzesség titka. Az evangéliumi szüzességben a tiszta életet azért akarja valaki, hogy tökéletesen oda tudja magát szentelni az Istennek, és neki élhessen. Ő, aki már létezésének az első pillanatától akaratának és szerelmének teljes erejével ragaszkodott az örök igéhez, a szüzesség ideáját a legmagasabb fokon valósította meg. Mária, aki fenntartás nélkül tökéletesen átadta magát az Istennek, előbb jegyessé, aztán később az ige édesanyjává vált. Isten olyan mértékben adja át magát át a léleknek, amilyen mértékben az adja át magát. Milyen mértékben adhatta magát az ige Szűz Máriának, Mária ilyen tökéletesen ajándékká tudott válni. Mária annak a léleknek a típusa, akit Jézus a tökéletes átadásáért szeretett. Jézus azért akarja, hogy Máriás úton haladjunk, mivel azt kívánja, hogy mi is annak a léleknek a mintájára alakuljunk át, akit ő a tökéletesen átadásáért szeretett. Jézusnak a forró vágya, hogy Máriához hasonló lelkeket találjon, akik őt végsőkig követik, hogy kiárasztassa rájuk a szeretnének és a kegyelmének nagy-nagy áradatát. A Szűz Máriát követett testvér egyre jobban hasonlóz hozzá. És akkor Jézus az önátadásod mértéke és nagysága szerint azzal a szeretettel fog téged is majd szeretni, amivel Máriát szerette.
Mária, aki önmagát az Istennek végsőkig állott átadó lélek típusát jeleníti meg. Legyen számodra testvér felhívás a radikális élet ideájának megvalósítására. Amen. Hiszek az egy Istenben, Urunk, te szűzanyádat rendelted egyháza mennyává. Az ő közbenjárására tartsd meg Szent Hívben Ferenc pápákat, Csaba főtászlónunkat, püspökök testületét, papjainkat és az egész idővélet. Hallgass meg! Urunk, szűzanyádat világteremtője, az ő közbenjárására add meg, hogy az emberek békében és boldogsággal éljenek. Hallgass meg! Urunk, szűzanyád, ami nagyasszonyunk és pártalanánk, az ő közbenjárására add meg, hogy nemzetünk békében és egyetértésben gyarapodjék és boldoguljon. Hallgass meg! Urunk, szűzanyád, ami mi édes reménységünk, az ő közbenjárására nyerjen védelmet, az erőtlen és az elhajtott találjon rá az igazságra a téveikön, és térjen hozzá a bűnös. Hallgass meg! Urunk, szűzanyád a mennyország ajtaja, az ő közbenjárására engedd el László Erzsébet és Erős szüleiknek hátralévő büntetését, és vezess be őt az örök életre. Hallgass meg! Urunk, szálljon fel imádságunk dicsőséges tanulsodhoz, és ne engedd, hogy csalódottan üres kézzel távozz. Szűzanyádnak, mennyi édesanyádnak közbenjárására hallgass meg kéréseinket, ki élsz és uralkodsz mindörökkön örökké. Amen. Amen.
aki emberré lett és szűztől született. Ő, aki édesanyjának szűz épségét nem vette, hanem inkább megszentelte. Szabadítson meg gyarlóságainktól, és tegye kedvessé előtted áldozatunkat, aki él és uralkodik mindörökkön örökké. Amen. Az Úr legyen veletek, És a lelkeddel. emeljük föl szívünket. Emeljük az Úrhoz. Adjunk hálát Úrnak, Istenünknek. Mert valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy téged szentjeidben csodálatra méltónak valljuk, de kiváltképpen, amikor tiszteljük a boldogságos Szűz Máriát, az ő hálaadó ének által jóságodért magasztaljunk téged. Te valóban nagy csodákat műveltél szerte az egész földön, és nemzedékről nemzedékre folytatod, amit jó voltodból tettél értő. Mert alázatos szolgáló leányodat kegyes szemmel nézted, és által adtad nekünk fiadat, üdvözítő Urunkat, Jézus Krisztust. A te fölségedet általa dicsőíti az angyalok hatalmas kórusa, boldogan áldanak, mert mindörökké látnak téged. Add kérünk, hogy az ő szavukhoz társuljon szózatunk, és velük együtt szüntelen újjongással szentünk. Minden műveled bölcsességgel és szeretettel hallgattad. A magad képmására formáltad az embert, és gondjára bíztad az egész világot, hogy csak neked, a Teremtőnek szolgálókkal gondjék minden teremtmény. Amikor pedig engedetlenségével barátságodat elveszítette, nem hagytad őt a halálnak halál. Mindenkinek irgalmasan segítségére sértél, hogy aki téged keres, újra meg újra szövetséget is ajánlottál az embereknek, és tanítottad őket a próféták által, hogy várják az üdvösséget. Úgy szeretted a világot, szentséges Atyám, hogy amikor elérkezett az idők teljessége, üdvözítőt küldtél nekünk, egyszülött fiadat. Megtestesült a Szent Lélek erejéből, született Szűz Máriától és közöttünk élt, mindenben hasonló változónk a bűnként. Ő írtozott. Üdvösséget a szegényeknek, szabadulást a foglyoknak, végosztalást a szomorkodóknak. Hogy pedig üdvözítő akaratodat teljesítse, halálra adta önmagát, majd feltámadásával legyőzte a halált és újjáteremtette az életet. És hogy ezután már nem önmagunknak éljünk, hanem annak, aki értünk meghalt és feltámadt, elküldte tőled, Atyánk, a híveknek első ajándékával a Szent Lelket, hogy befejezze Krisztus művét a világban, és minden megszenteljen. Kérjük tehát, Istenünk, szentelje meg a Szentlélek ezt az adományt, hogy a mi Urunk Jézus Krisztus teste és és ünnepeltessük azt a nagy titkot, amelyet ő vagyok ránk szövetségül.
Amikor ugyanis eljött az Úr, hogy te szentséges atyánk megdicsőítsd fiadat, mert szerette őt, akik a világban voltak, mint végig szerette őket. A vacsora közben kezébe vette a kenyeret, áldást mondott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt: vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. Ugyanígy kezébe vette a szőlőidő borával telt kegyet, majd hálát adva odaadta a tanítványainak, és így szólt: vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kegye, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek, és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitű szent titka. Mi is megünnepeljük Istenünk megváltásunk emlékét. Tisztelettel megemlékezünk arra, hogy Krisztus meghalt, alászállt a holtak országába, és hittel valljuk, hogy feltámadt, fölment jobbodra a mennybe, és dicsőséges eljövetelét várva felajánljuk neked testét és vérét, amely előtted kedves áldozat, és az egész világ bűnösségére szolgál. Tekints Istenünk erre az áldozatra, melyet te magad készítettél egyházadnak. Add meg jóságosan mindazoknak, akik ebből az egy kenyérből és egy kehelyből részesülnek, hogy a Szentlélek által egy testbe összegyűjtve, fölséged dicséretére Krisztusban élő áldozattá váljanak. Most pedig Istenünk, emlékezzél meg mindazokról, akikért ezt az áldozatot bemutatjuk néked. Elsősorban szolgálóról, Ferenc pápáról, Csaba püspökünkről, a püspökök testületéről, a papságról, azokról, akik ezt az áldozatot felajánlják, akik itt jelen vannak, egész népedről, és mindazokról, akik őszinte szívvel keresnek téged. Emlékezzél meg azokról is, akik Krisztus békében mondtak el, és minden megvolt róla, akinek hitét egyedül te ismered. Jóságos atyánk, add meg mindnyájunknak, akik gyermekeid vagyunk, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, apostolaiddal és szentjeiddel elnyerjük a mennyei örökséget országodban, és ott az egész teremtett világgal együtt, amely megszabadult a bűn és a halál romlandóságából, dicsőítve magasztaljunk téged Krisztus Urunk által, mert által árasztod el minden jóval a világot. Ő által, ő veled és ő benned, a tiéd mindenható Atya Isten, a Szentlélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség, mindörökkön örökké. Amen. Üdvözítünk parancsára, és isteni tanítása szerint így imádkozunk. Amen.
adj-esen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, még reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Urunk Jézus Krisztus, Te azt mondottad apostolainknak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézed, hanem egyházat hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodsz mindörökkön örökké. Az Úr békéje legyen veletek mindenhol. Köszöntsétek egymást a béke jelével. Istenünk, magunkhoz vettük az égi kenyeret. Kérjük kegyelmedet, hogy akik Szűz Máriát örvendezve ünnepeljük, őt követve mi is méltók legyünk a megváltás művét szolgálni. Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Templomnak Musta nőre, gondozója, Gábor atya, ugye ismerőség, tehát azt hiszem, hogy nem kell nagyon bemutatni, sokak személyre, hiszen Gyöngyös Erzsébet és Gábor volt itt közöttük, és hát sokan ismerték őt, sokat dolgozott itt Gyöngyösén, azt hiszem, hogy itt hagyta a kezelemát Gyöngyös városán. Aztán egy Kacskarinóba elkerült egy másik helyre, ott is megtette a magáét, aztán most úgy gondolta, hogy önálló emberként kezdi az életét, és ide jött fel Mátrába, visszatért a régi helyéhez, és most ugye Mátra Szentébe is valósult, hogy ő a névvárosa, és szeretném megköszönni, hogy elvállalta ezt a búcsút, meg a búcsúnak a megtartását, hiszen nagyon közel áll a Máriához, meg a Mária tiszteletben, pedig nagyon sokat mondani Máriáról, az embereknek ott valósultak, mert őben akkor ott hagyják, nem mennek oda, ő a lelki atyuk sokaknak itt az országban, hiszen az ország minden pontjáról nagyon sokan járnak oda valós útra, tudjuk jól, tehát nem is a szentiberiek járnak oda, hanem inkább ő a
budapestieknek, meg egyéb másoknak is a lelki atyakát, örülök, hogy eljött és elvállalni ezt a búcsú megtartását. Sajnálom, hogy nem a kápolnál, de azt hiszem, hogy nem nagyon lehetőség is elmondani. Te mit gondolsz Máriáról, hogyan látod a mi édesanyánkat, milyen emberközelségről, és hát azt kívánom, hogy még itt a környéken maradjon, hogy Jóisten tervezi, és hát hozd meg velünk sokáig a gondolataidat, meg érzéseidet, és hát sok sikert, eredményt kívánok a életedhez. Szólj akkor a egyházközség világjának, és mondom egy pár szót, légy szíves jelentek. Kedves Gábor, köszönjük, hogy elfogadtad meghívásunkat. Hát az időjárás úgy alakult, hogy nem tudtunk így megtartani, de adja jó Isten, hogy következő esztendőkben találkozunk még kint a kápolnánál, mert igazándiból a Kármányoska kápolnánál megtartott búcsú, és az hiszem is lenne az igazi. Örülünk, hogy itt egyen szépen összegyűltünk, itt nem volt probléma az időjárással, de feltöltődött, és Jóisten, hogy egészséget ad, akkor még tudjuk a kápolnának a felújítását folytatni, és találkozunk ott egyszer. Fogad szeretettel. Akkor kérek mindenkit, hogy álljon fel és fogadja el Isten áldását. Az Úr legyen veletek. Isten, aki a boldogságos Szűz Mária anyaság által küldte el a világnak a megváltás kegyelmét, adja rátok bőséges áldását. Amen. Érezzétek mindig és mindenütt a Szent Szűz segítő oltalmát, hiszen általa kaptátok meg az élet szerzőjét. Amen. Ma pedig, amikor az ünneplésére áhítatos lélekkel összegyűltetek, vigyétek haza otthonotokba a lelki örömök és a kegyelmi javak ajándékát. Amen. És áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen. A Szent Mise véget ért, menjetek békével. Isten